Sziasztok! A kalács tésztában sült mézes, szegfűszeges sonka receptemet nem csak húsvétkor lehet elkészíteni, húsvéton túl is, ugyanis nagyon finom, nagyon gyors, és egyébként a recept is pofon egyszerű, kevés hozzávaló kell hozzá. De először is az a sonka kell hozzá, amelynek a videóját már megosztottam veletek, hogy hogyan is lehet elkészíteni gyorsan, hamar és egyszerűen. Ezt a sonkát így szegfűszeggel tűzdelve és külsőleg mézzel borítva, nézzétek meg milyen szaftos. Nincsen csoda, ez combból van, méghozzá füstölt sertés combsonka. Ez a teljes neve, és igazából ez már egy olyan típusú sonka, ami nem gyors érlelésű, rendkívül zamatos, ízletes, de ellenben nem kell megfőznünk, hanem csak így, hogy van, rá kell pirítani mézet, hogy hogyan, azt ugye nézzétek meg a videóba, alább teszem a linket, és most be fogom csomagolni a kalácsba. Tehát egy kalács tésztát fogok összeállítani. Először is kimértek 500 g BL 55-ös lisztet, átszitálva félreteszitek egyszer. Kimértek 1,5 deciliter langyos tejet, amiben én már bele is szórok egy csomag, azaz 7 g porélesztőt. Így. Hogyha friss élesztővel dolgoztok, akkor egyébként jobb. Abból körülbelül 25 g kell. Jó? Adok hozzá egy nagyon pici cukrot. Igazából ez egy ilyen mukkás kanálnyi mennyiség, hogyha azt csináljátok, amit javasolok nektek, hogy a tejszínt, amit ugye fel fogunk használni a kalácshoz, az egy zsíros és cukrozott habtejszín. Tehát a cukor már benne van, így a tésztához már nem kell külön sem zsíradékot, sem cukrot hozzáadni, ugyanis ez 30% zsírtartalmú, és igazából így a vajat is meg tudjátok úgymond spórolni. Jó, ami még kell hozzá majd ez egy pici só, azt ide a liszthez adom hozzá, így ez szintén egy ilyen mokkás kanálnyi mennyiség. Ami még kell hozzá, az 3 tojás sárgája és 1 tojás fehérje. Ezt is hozzákeverjük a tejszínhez. Felfuttatni nagyon nem kell egyébként az élesztőt, ez egy egyszerű gyors recept, csupán egy picit el kell keverni, így, a langyos tejjel, és ez így megteszi a hatását. Az a lényeg, hogy jól dolgozzátok el, jól keveredjen össze a porélesztő a tejjel, és innentől kezdve már mehet is hozzá a tojás sárgás tejszínhez. Ha a tojás sárgájákat is elkevertétek, ehhez egyébként habaerőt is tudtok használni, akkor már is adhatjátok hozzá a liszthez, és egy könnyű tésztát kell belőle elsőként spatulával összekevernetek. Amikor így összeállt, ilyen csúnya masszává, akkor jön egy kis liszt. Így kiteszitek, kiszorjátok, és szépen kiveszitek belőle. Jó, körülbelül egy 4-5 perc alatt ez meg is van. Fogjátok szépen, és akkor 2 technika van. Vagy veszitek a kelesztőtálat, ugye ebbe alul van egy betét, amit mikróban föl tudtok melegíteni, ezáltal gyorsítja lefedve ugye a kelését a tésztának, úgyhogy vagy ebbe teszitek, vagy itt hagyjátok szobahőmérsékleten, és szépen letakarva pihentetitek egy jó 40 percet. Mivel nekem sincs időm, így a kelesztőtálba raktam át én is a kalács tésztáját, és hát nézzétek meg, már föl is dobta. Hopp, le is jött. Nézzétek meg, mennyire lágy. Benyomjátok, hopp, már jön is föl. Levegős, könnyű, és pont annyira megkelt, hogy tudjunk vele dolgozni. A többi kelés majd elvégzi a sütőben. Na de, hogy is bánunk el vele? Ki kell nyújtani egy kis liszt alulra fölülre, és akkor nem nagyon erőteljesen, de szépen kicsit kisodorjátok. Így. Látjátok, mennyi levegő van benne? Ezt nem kell onnan kipréselni. Nagyon jó, mert nagyon szépen fölfújja a tésztát. És látjátok, hogy ha túl sok cukrot adtok hozzá, akkor az megöli az élesztő hatását, vagy hatékonyságát. Ha keveset, akkor meg ugye nem jön eléggé föl. Szóval ezt nagyon el kell találni. Jelen esetben ugye azért nem adtam hozzá túl sok cukrot, csak egy picit, mert benne volt a tejszínbe, jó? De hogyha mondjuk nem cukrozott tejszínt használtuk, akkor legalább egy jó evőkanálnyi mennyiséget hozzá kell adni abból a cukorból, jó? Tehát félretettük a kis leeső darabokat, innen most kisodorjátok még egy kicsit. A lényeg, hogy ilyen ujjnyi vastag, ugye? Fogjátok, megkenitek tojással a teljes felületet, és ennek a közepébe rakjátok bele a már megfelezett sonkát. Mi lesz a másik felével?
teszitek fel a kérdést, hát azt adjátok hidegen, illetve tudjátok, ezt a sonkát, ezt a típusú sonkát, ezt melegen is ajánlom. Jó? Ha viszont becsomagoljátok, akkor érdemes az előzőleg ugye beletett szegfűszegeket eltávolítani belőle. Azért nem csomagolom egybe, mert akkor úgy nem járná át a tésztát a hő, úgyhogy a lényeg, hogy amikor megvan, kezeteket belisztezitek, így, illetve ujjatokat, és elkezditek a tésztát így egy kicsit így kihúzni. Fogod, és ezt annyira meghúzod, hogy föl tudjad vinni, és elkezded rá tapasztani. Itt most megnyomhatjátok, jó? A végénél pedig így becsípitek, jó? Így, ráhajtás technikával, szépen így rá, és utána ezt a részt ugyanezzel a technikával kicsit meghúzzátok, így, és ezt meg visszaborítjátok erre, így. És az ilyen széleket pedig lehúzzátok, és aláhajtjátok. Tehát ahova lehúztátok, azt ott próbáljátok meg apró mozdulatokkal még besimítani ide legarúrra. Jó, hogy ide alá menjen a kalács tészta, a hús alá. Erre ráhelyezitek hosszában a remek műveteket. Ez megvan, jöhet rá a tojás sárgája, közben bekapcsoljátok a sütőt 175 fokra, légkeveréses funkcióra, lehetne alsó-felső sütésen is sütni, de úgy hosszabb ideig tartani, így körülbelül olyan 45 perc lesz a teljes sütési idő. Viszont ugye a díszítésre is szeretnék egy kis hangsúlyt fektetni, kinyújtjátok így hosszába, ameddig engedi, hogy ezt összefogjátok, vagy összefonjátok, és akkor úgy körbe számos variáció létezik. Én a legegyszerűbbet mondom, fogod, és akkor elkezded így becsavarni. Megvan? Két végét elhozod, így, és már is mehet a díszítés. Így, hát meg is tekerhetitek, és akkor még szebb lesz. Akkor így fog kinézni ez a nagy alagút. Mielőtt bemenne a sütőbe, még azt mondja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 luk rá. Jó? Csak hogy tutira menjetek. Tehát 175 fok és 40-45 perc. Amíg sül a kalács, addig jöjjön hozzá a legfinomabb majonézes torma receptem. Na, mi kell hozzá? Először is majonéz. A majonéz akkor yes. Ezt csurgassunk egy tába, vagy öntsünk inkább. Jó sült majonéz. Legalább egy 4-5 evőkanál. Így. És akkor, ami kell bele, még fél citromleve, belecsavarod. Így. Egy jó nagy evőkanál méz. Adok hozzá, hát van ez a reszelt ecetes torma, ebből egy jó nagy evőkanálnyi mennyiséggel. Így. Illetve, hogy legyen benne ilyen kis szálak, lereszelt fajtából is egy jó nagy evőkanálnyi mennyiség. Ezzel még mindig nincs vége, ugyanis jön hozzá még egy kis zöld chili szószom, amit szintén még az íze kedvéért, illetve, hogy egy pici csípős legyen, még a torma mellett hozzákeverek. Hát a lényeg, hogy jó minőségi majonéz, reszelt torma, citromlé, méz, és egy nagyon pici kis só. Az egészet jól össze kell keverni. Ha összekevertétek alaposan, akkor egy ilyen híg szószt fogtok kapni, viszonylag híg szószt, de ez jó például meleg húsokhoz is, szárnyasokhoz, sertéshez, marhához is. A lényeg, hogy kellemesen savanykás és csípős a tormától és a jalapeno paprikától, de nem túlzó. Viszont, hogyha még akartok ezen egy kicsit turbózni, akkor nagyon egyszerűen tesztek bele még kaprot, és ehhez a szószhoz is rendkívül jól passzol. Ez is megvan, akkor igazából a szósz is elkészült, már csak a kalácsra kell várni. Ahogy nézem, elkészült, onnan tudom ezt, hogy nagyon finom illatok vannak a konyhában, és ha ilyen föltekintünk a számláról, akkor láthatjuk, hogy 37 perc telt el, tehát nem is kell az a 40 perc. Ezután, vagy ezt követően pedig át kell húzni egy rásra, úgyhogy papír nélkül, és akkor körülbelül egy pár percet kell várni, míg föl tudjuk szeletelni. A szeletelésnél nagyon fontos, hogy mindenféleképpen recés kell, hogy legyen a kés. Akkor jöjjön a puding próbája, ugye a szeletelés. De hát, hogy nézzük meg, hogy milyen a közepe. Hát azt lehet látni, hogy külsőleg
Ó, ropogós. Megfelelő hangokkal. Azt a mindenit, gyönyörűen körbe öleli a kalács tészta. Ott van benne a mézes illat a gyömbérrel, a szegfűszeggel. Ezt ha bárki elkészíti, akkor ezzel a tormás kis majonézzel pedig aztán felettébb nagy lesz, vagy nagy élményben lesz része, de akkor, hogy hogyan is kell tálalni, hát úgy, hogy kicsit hagyjátok, hogy hűljön, hogy langyos legyen, és úgy érdemes tálalni, és egy ilyen vastagabb szeletet nézd, levágsz belőle, és ez önmagát díszíti. Ha kicsit vártok vele, akkor nem dobja le magáról egyébként a tésztát, és akkor itt van egy húsvéti tányér, szintén zöld. Oda nézzetek. Igen. Mellé mehet majonézes tormamártás, ugye a kaporral, így meglocsoljátok, és hagy borítsa el. És amit még én mellé tennék, még egy kis friss torma, ide egy kis friss hagyma. Hát ezzel köríteném így. Próbáljátok ki ezt a receptemet is. Sziasztok!